Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi van vele, mit lehet róla tudni, hogy van ő, meg is hozzá is kezdünk, lássuk, hogy hogy van ez a szeretett személy, mi van vele most, mi van ezzel az emberrel, aki lehet persze nő is, ő ettől még ember. No, hát az anyagi körülmények miatt érzi magát nagyon rosszul. Azt gondolom, talán túlságosan nagy jelentőséget tulajdonít annak, hogy hogyan áll ő anyagilag. Hát vagy nem ő, hanem akkor a környezete. Mert olyan, mintha itt az ő jelenlegi környezetében azért nagyon is körül forog a beszéd, ez a nagy beszédtéma, hogy hogyan vannak ők anyagilag. Nézzük itt az ellenséget, hogy mit tudhatunk meg róla. Hát a nehézséget a ki nem mondott érzések okozzák leginkább. Az is lehet, hogy ő például nem ért egyet azzal, amit mondtam az előbb, hogy az anyagiaknak ilyen nagy szerepe van az életükben, de ezt nem mondja el, de ezt nem teszi szóvá, hanem egyszerűen csak megy és robotol, és teszi a dolgát, és nem akarja, mondjuk nem akar vitát, nem akar veszekedést, hanem inkább teszi egyik lábát a másik után. Nézzük itt a betegséget, hogy erről mit tudhatunk meg. Lehet, hogy új munkahelye van, az is lehet, hogy a munkahelyén egy olyan új feladattal bízták meg, ami számára leterhelő, megterhelő. Nézzük még az üzenetet. Sokat gondolkodhat ezen, hogy ez hogyan kapcsolódik az ő életéhez, mármint hogy ez a munkahelynek a dolgai, és bizony van ilyen, hogy például van olyan, hogy valakinek meg kell tanulni például a munkahelyen bevállalni a felelősséget. Az az ő feladata. És van olyan másiknak, akinek meg az lenne a feladata, hogy elengedje azt az akarását, hogy ő mindenképpen főnök akar lenni. És itt bármelyik őjük lehet, tehát hogy bármelyik eset igaz lehet ebben az esetben, vagy ennél az érintett személynél, hogy lehet, hogy egy olyan munkahelyre került, ahol most neki meg kell mutatni, mert ez lenne az ő karmikus feladata, és az is lehet, hogy most itten éppen háttérbe kellene húzódni, úgyhogy ő emiatt aztán lehet, hogy túlságosan sokat foglalkozik ezzel a témával, és nem feltétlenül örömteli a gondolatai, egyik esetben sem, tehát ez mindegyik azt jelenti, amit mondtam példaként is, hogy saját magunknak, amit úgy hívunk, hogy ösztönből ezt így csinálom, az nem azt jelenti, hogy az a jó. Nagyon sokszor az a karmikus feladatunk, hogy amit ösztönből csinálunk, azt váltsunk. Például, ha ösztönből agresszívak tudunk lenni, akkor biztos, hogy nem biztos, de lehetséges, inkább így mondom, hogy a kos energiák uralnak bennünket olyankor, amikor ilyen hirtelen haragúak vagyunk, hirtelen kirohanunk, és olyankor az lenne a feladat, hogy akkor inkább a mérlegnek azt a diplomatikus, minden vitát elsimító tulajdonságát tanuljuk meg, és fordítva például, hogyha túlságosan meghajlok mindenki akarata előtt, akkor neki egy ilyen mérleg személynek az a feladata, hogy kiálljon magáért, és bizonyos helyzetekben ő képes legyen azt mondani, hogy akkor én most így szeretném csinálni, és akkor
És akkor én mutatom az utat. Tehát, hogy így ő egy ilyen szituációban van most, úgy látom, aminek ugye persze az a kiinduló oka, hogy keressen több pénzt. Na de, megnézzük, hogy egyébként te rád gondol-e, hogyan gondol rád, gondol-e rád egyáltalán, nézzük, akkor milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak, vannak-e gondolatai. Szeretne veled időt tölteni, nagyon szívesen venni, hogyha lenne lehetőség erre, ugyanakkor meg úgy érzi, vagy úgy éli meg, hogy gondolatban, hogy ennek szinte alig van realitása, és ez bizony őt nagyon kimeríti és nagyon lemeríti ennek a bizonytalanságnak, de ha belegondoltok az előbb elmondottakra, hogy ő neki most éppen egy olyan életszakasza van, ahol a munkájával kapcsolatosan kell megoldani azokat a karmikus feladatait, akkor nem biztos, hogy van energiája arra, hogy most veletek, vagy a veletek való kapcsolatába ilyen sok energiát tegyen. Na nézzük itt akkor az örvendezést, hogy mi az, amit tudhatunk, hogy mit szeretne itt veletek. Hát megint előjött az, hogy az anyagiaknak itt az ő gondolatvilágában nagyon nagy szerepe van, és próbálja háttérbe szorítani azt a gondolatát, hogy hosszú távú kapcsolat legyen köztetek, próbálja háttérbe szorítani azokat a vágyait, azokat a testi vágyait, amelyek őt akadályoznák az életében, az élete többi részén. Na, megnézzük még itt a betegséget. És itt veled kapcsolatosan is eszébe jut. Lehet, hogy közös munkátok volt, lehet, hogy az, amikor még jól működött kettőtök között a kapcsolata, az akkori munkájára gondol, hogy akkor persze még azt is meg tudtam mellette tenni, hogy találkozzak veled, mint néző, és szóval, hogy ilyenek is ott vannak a fejébe, és ilyeneket is végig gondol, és tulajdonképpen ez csak azt igazolja vissza, amit az előbb mondtam, hogy ő neki most nagyon fontos a munkájával, illetve az élethelyzetével kapcsolatosan megugrani azokat a karmikus leckéket, amiket ott az előbb elmondtam, példaként mondtam, de hasonló helyzet lehetséges. No és akkor megnézzük, hogy egyébként milyen érzései vannak ennek a szeretett kedvesnek a néző iránt, mit érez iránta, ez a kérdés most, tehát hogy mit érez az a néző, a szeretett kedves a néző iránt. Hát hiányolja a szerelmed, hát meg van őrülve nélküle, és abban reménykedik, hogy majd az égiek segítenek neki, és nektek, és végre veled lehet. Ez olyan gyönyörű ez, amit itt érzek. Persze az nem szép, ahogyan ő vágyakozását megéli, de maga ez az, hogy ő mennyire tulajdonképpen a szerelemmel kapcsolatosan több pozitív lap nem is nagyon van, tehát ami az igazán mély és tiszta érzésekre vonatkozna, az mind itt van. És hogy olyan, mintha égitársa lennél, vagy legalábbis reményli, hogy az vagy. Na nézzük itt a veszteséget, hogy azt
nagyon hiányolja a találkozásotokat, nagyon szeretné, hogy találkozzatok, és hát állandóan, mondjuk így, hogy állandóan ott van benne. De ha te ilyen helyzetben vagy, és te úgy érzed, hogy ez most neked szól, akkor nagyon-nagyon figyelmetbe ajánlom azt, amit az elsőnél elmondtam, hogy ott ő neki most az a prioritás, az az elsőleges, hogy úgy látszik, hogy ő egy olyan szakaszba ért, amikor neki a munkáját kell meglépnie, a munkahelyi karmikus feladatait, illetve hogy nagyon sok mindenkinek az első lépésként a munkahelyen kell meglépni, megcsinálni a karmikus feladatváltást, és aztán tud a magánéletben. Vannak fordított esetek is, most nem arról beszélünk, itt legalábbis a lapok nem arról beszélnek, hanem hogy elsődlegesen a munkahelyen kell neki, és háttérbe kell, hogy szorítsa a kettőtök kapcsolatát, pontosan emiatt, mert ő neki az, és mindenkinek az az elsődleges feladatunk, és ha nem csináljuk, és ha mi akármit gondolunk, hogy nem, nekem nem ez az elsődleges feladatom, higgyétek el, hogy kikényszeríti az élet. Csak legfeljebb nem vagyunk tisztában vele, hogy ez azért van, de kikényszeríti mindig. Még a reményre kérnék szépen, hogy mi az, amiben olyan nagyon reménykedik. Akár abban is reménykedhet, hogy tulajdonképpen neked is hiányzik, hogy neked is rosszul esik az, hogy nem tudtok találkozni, és abban is reménykedik, hogy tulajdonképpen a kettőtök között meglévő tűz és szenvedély az nem húny ki teljesen, az nem tűnik el végleg, hanem ott van, ott marad akkor is, amikor majd újra tudtok találkozni. Nagyon-nagyon szép ez az érzései irántad. Nagyon. Hát remélem, hogy sok mindenkinél így van, mert ez olyan nagyon szép. Így ahogy érzékelem, az is nagyon jó. És akkor megnézzük, hogy mi várhatok a következő néhány napban, így most az ünnep kapcsán. Ugye ünnep után fogok újra jelentkezni, tehát akkor mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől, mire számíthat a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző. Elképzelhető, hogy itt ugye most az ünnep miatt nem lesz munka, és akkor így lehetőség adódik akár egy találkozásra is, vagy legalábbis új dolgok, új szokások bevezetésére. Na, nézzük itt a féltékenységet, arra vagyok kíváncsi itten, hogy mi az a féltékenység. Hát itt lehet, hogy tulajdonképpen valamelyik kötőknél lehet, hogy nála inkább a függőség fog utat találni magának itt a pihenő időszakban. Nem lenne életszerűtlen, mert hogy amint mondtam az elején, az egy nagyon nagy teher, amit ő most megél a munkájával kapcsolatosan. Nem a munka ott a lényeg, hanem a karmikus feladat, de ő azt éli meg, és próbál elmenekülni előle, próbál nem gondolni rá, háttérbe szorítani, és mint ahogy látszik itt is, hogy itt próbálja elbagatelizálni, lekicsinyíteni annak a jelentőségét, vagy annak a fontosságát. Nézzük még a katonatisztet. Hát itt továbbra is
azon mehet benne a gondolat, vagy arról gondolkodhat többet, hogy most mit ér meg mit ér meg a pénz, mit ér meg az anyagiak, az, hogy te például nem találkozik veled, az vajon te hogyan veszed, hogyan éled túl, ez okoz-e neked fájdalmat, ez megéri-e neki egyáltalán, ilyenre gondolok, megnézzük a kevés pénzt. Reménykedik benne, hogy az a személy, mondjuk, aki miatt ugye az elején az jött, legelsőre az jött ki, hogy ő neki most nagyon fontos, hogy biztosítsa az anyagi hátteret, és hogy ott a jelenlegi környezetében ott megvannak az elvárások, és most annak a megismétlése látszik itt, hogy valaki abból a környezetből talán elégedett lesz végre azzal, amit ő nyújt. Ez olyan, mint amikor megfelelési kényszertől hajtva próbálja megteremteni az anyagiakat, és itt most az jár majd az eszében, hogy akkor talán már elégedett lesznek vele. Gyanítom, hogy nem csak ideig, óráig, ugyanis amikor ilyen nagy terhet tesznek a másikra, akkor nem biztos, hogy ennek lesz hosszú távú elégedettségi eredménye, és őnála ez látszik most, hogy így a következő néhány napban ez lesz a fő a gondolataiban, az érzéseiben, ez lesz ami dominálni fog. Nem látszik, hogy ti találkoztok, de nincs kizárva a lehetősége, ugyanis itt van ez a szokás megújítás, a kapcsolódás megújításnak a lehetősége is, illetve az is lehet, hogyha neki gyerekei vannak, hogy akkor azokkal tölt időt, és úgy próbálja magát, hát nem mondom, hogy helyrehozni, de mert hogy itt ugye azt látszik, hogy ő próbál elmenekülni, és akkor, ha például a gyerekeivel tölt időt, akkor is inkább csak arra használja fel, hogy ne kelljen belegondolni a valóságban. Ez az, amit gyakran csinálunk, hogy elmenekülünk a valós problémáktól. Erre való az internet, erre való a tévé, erre való a számítógépes játék, hogy elmenekülünk a valóságtól, és ez mind-mind függőség. Tehát amikor valaki csak azt hiszi, hogy függőség az alkohol és a drog, nem, vagy a social média, az interneten való lógás, az ugyanúgy mindegyik függőség, ugyanazokat megállapították egyébként, hogy ugyanazokat az agyi helyeket indítja be, mint a másikak. Tehát ez a fizikai tény is ott van, tehát a kutatók is ezt megállapították, úgyhogy hát ez lesz a következő néhány napon. Én köszönöm nektek, hogy itt vagytok, és megnézitek. A tagságnál, mind a belső gyermektagságnál, ott is csütörtökön került fel újabb élő videó, mind pedig a kapcsolati traumaoldás tagságnál. Kedden lesz élő bejelentkezés, ott folytatom azt a sorozatot, hogy végig boncolgatjuk, hogy mi áll ezeknek a nehézségeknek a hátterében, hogyan lehet segíteni rajta. Ehhez kiegészítés az ingyenes elengedés, élő bejelentkezés nem most hétfőn, hanem majd egy hét múlva lesz, és a személyes találkozónak a dátuma is a leírásban megtalálható. Úgyhogy várlak mindegyikre benneteket szeretettel, remélem, hogy minél többen jöttök, és ott tudunk majd találkozni, bármelyiken is. Én örülni fogok neki. De annak is, hogy örülök, hogy itt vagytok, és köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommenteket is, és köszönöm, hogy megosztjátok velem mindazt, amit gondoltak, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok,
erre a csodás hétvégére is végre megjött a nyár. Sziasztok!